A Manchester City hivatalosan is bejelentette Rodri szerződtetését. Tovább folytatódik a Juventus és a Real Madrid versenyfutása Paul Pogbáért. João Cancelót a Manchester City mellett a Barcelona és a Bayern München is leigazolná. A Sevilla kölcsönvette Sergio Reguilont a Real Madridtól. Nézzük az elmúlt napok legérdekesebb átigazolási híreit. Ha szeretnél naprakész lenni a focivilág történéseivel kapcsolatban, akkor iratkozz fel a csatornánkra, és kattints az értesítések csengőre is, hogy garantáltan ne maradj le egyetlen videónkról sem. Tovább folytatódik a csapatépítés az Internacionálénál, hiszen a milánóiak azt követően, hogy kinevezték edzőnek Antonio Contét, már a harmadik új szerzemény leigazolását jelentették be. Az Inter az uruguayi középhátvéd Diego Godin, illetve az osztrák jobbhátvéd Valentino Lazaro után ezúttal a Sassuolo olasz középpályását Stefano Sensi zsákolta be. Utóbbi azért is számít remek fogásnak, mert a 23 éves játékost az AC Milan is szerette volna megszerezni, sőt tavasszal még úgy tűnt, hogy a városi rivális igazolhatja le. Sensi minden bizonnyal azért döntött végül az Inter mellett, mert pályára léphet a Bajnokok Ligájában, illetve mert Milánó kék-fekete felében egy bivajerős csapat van kialakulóban. A középpályásnak a most befejeződött volt a harmadik szezonja a Serie A-ban, és egyben ez volt a legeredményesebb is, hiszen 28 találkozón 2 gólig és 4 gólpasszig jutott, ráadásul 2018 őszén bemutatkozhatott a válogatottban is, sőt második mérkőzésén a Squadra Azzurrában is gólt szerzett. Sensi játékstílusát Andrea Pirlóéhoz vagy Marco Verrattiéhoz szokták hasonlítani, ő maga pedig Xavi Hernández tartja példaképének, vagyis amolyan hátravont irányító középpályásnak számít. Az Inter hivatalosan kölcsönbe szerezte meg őt a Sassuolótól, most 5 millió eurót fizet azért, hogy Sensi a 2019-2020-as szezonban náluk szerepeljen, jövő nyáron pedig 23 millió eurós, nem kötelező jellegű vételi opciója lesz a játékosra. A Borussia Dortmund már is megkezdte a felkészülést, de az első foglalkozáson mindössze 17 labdarúgó vett részt, mivel sokan még a szabadságukat töltik. A klub a nyáron már 4 új játékost is igazolt, a keret jelenleg 36 főből áll, nem csoda, hogy az egyesület szeretne ezen szűkíteni, lehetőleg úgy, hogy a bevétel növelése érdekében elad néhány játékost. Erre az egyik legesélyesebb a portugál balhátvéd Rafael Guerreiro, aki több szempontból is ideális alanynak tűnik az értékesítésre. A 2016 nyarán 12 millió euróért vásárolt védőszerződése jövő nyáron lejárna, és egyelőre úgy tűnik, hogy ezt nem is fogja meghosszabbítani, vagyis a Dortmundnak most kell eladnia őt, ha pénzt akar látni érte. Távozása ráadásul a csapatot sem viselné meg túlságosan, hiszen Lucien Favre irányítása alatt Guerreiro korán sem számított alapembernek. Mindössze a bajnokik felén volt ott a kezdők között, ráadásul többnyire nem is eredeti posztján balhátvédként vetették be, hanem balszélsőként, sőt előfordult, hogy középső középpályást játszott. A portugál Európa-bajnokot korábban a balhátvédet kereső FC Barcelonával hozták hírbe, míg most a legfrissebb információk szerint a Paris Saint-Germain jelentkezett beérte. Ez nem is meglepő, hiszen a párizsiaknál az a Thomas Tuchel az edző, aki annó Dortmundba vitte a játékost. A Bild úgy tudja, hogy a két klub már meg is kezdte a tárgyalásokat, sőt állítólag a felek nagyon közel vannak a megegyezéshez, melynek értelmében a PSG nagyjából 15 millió eurót fizetne a védőért. Más kérdés, hogy a BVB sportigazgatója Michael Zorc cáfolta, hogy a Borussia tárgyalna a párizsiakkal. A spanyol élvonalban szereplő Sevilla péntek délután a hivatalos oldalán közölte, hogy kölcsönvette a Real Madridtól Sergio Reguilont. A 22 éves balhátvédet 2020 nyaráig szerezte meg az Andalúz Egyesület vételi opció nélkül. Ugyan a sevillaiak szerettek volna elővásárlási jogot szerezni a játékosra, ám a királyok ebben nem voltak hajlandók belemenni, mivel túl tehetségesnek tartják ahhoz, hogy végleg lemondjanak róla. A Real Madridnál a balhátvéd posztja éveken keresztül a brazil Marcelo felség területe volt, azonban az előző idény közepén a madridiak saját nevelésű labdarúgójának számító Reguilón kiszorította őt a csapatból. A 22 éves játékos végigjárta a szamárlétrát a királyi klubnál, de úgy tűnt, hogy a brazil klasszis mögött nincs sok esélye arra, hogy rendszeres játék lehetőséghez jusson, azonban Santiago Solari érkezése után Reguilón a kezdők között találta magát. Összesen 22 tétmérkőzésen lépett pályára, és kifejezetten jó teljesítmény nyújtott, ám azt követően, hogy Zinedine Zidane visszatért a csapat élére, megint a kispadra került. Mivel a Real Madrid a nyáron vett egy klasszis balhátvédet Ferland Mendy személyében, így a fiatal futballistára ismét a cserepad vagy rosszabb esetben a lelátó várt volna.
Az egyértelmű a klubvezetés számára, hogy Reguilón egy rendkívül tehetséges balhátvédnek számít, azonban a fejlődése érdekében rendszeresen kellene játszania, ezért döntöttek végül úgy, hogy kölcsönadják a Sevillának. A dolog érdekessége, hogy az andalus csapat új edzője éppen az a Julen Lopetegui, aki az előző idényt a Real Madridnál kezdte, de nem adott játék lehetőséget a fiatal védőnek. Ugyanakkor Lopetegui volt az, aki felhozta őt az első csapat keretébe, emiatt pedig a játékos rendkívül hálás a trénernek. Az U21-es Európa-bajnokságot nyert spanyol válogatott tagjai rendkívül kapósnak számítanak a nemzetközi játékos piacon. Többségük azonban már a torna előtt is ismert volt, köszönhetően annak, hogy a La Ligában már letették a névjegyüket. Az elődöntőben és a fináléban is gólt szerző Dani Olmo viszont csak most robbant be igazából a nemzetközi köztudatba, még a sztárcsapatok megfigyelői nyilván már tisztában is voltak a képességeivel egy ideje. A 21 éves játékos ugyanis nem valamelyik topligában szerepel, hanem a Dinamo Zagrebben, ahová 2015-ben került az FC Barcelona akadémiájáról. A katalánok akkor passzolták le őt a horvát egyesületnek, amikor megszerezték a Dinamótól Alen Halilovicot, aki azóta szép lassan eltűnt a süllyesztőben, Olmo viszont remekel a zágrábiaknál. Eddig összesen 102 tétmérkőzésen húzta fel a horvát klub mezét, és 26 gólja mellett 21 gólpasszt is kiosztott. Az előző idényben különösen jól ment neki a játék, 44 találkozón 12 gólig és 9 asszisztig jutott, és a nemzetközi porondon is letette névjegyét. Tavasszal már a Valencia, a Borussia Dortmund és a Milán megfigyelő is miatta jártak a Dinamo meccseire, a horvát lapok szerint pedig most a Manchester United is bejelentkezett érte. A vörös ördögök Daniel James személyében már vettek egy fiatal szélsőt, és életkor alapján Olmo is beleillene a játékos politikájukba, ráadásul a spanyol légiós több poszton is bevethető, így a pálya közepén és a két szélén is, arról nem is beszélve, hogy a mai árakhoz képest viszonylag olcsón megszerezhető. A Daily Mail szerint a manchesteriek a napokban egy 40 millió eurós ajánlatot tettek a játékosért, ugyanakkor a spanyol Marca pénteken arról számolt be, hogy időközben egy másik angol klub, a Tottenham Hotspur is jelezte a vételi szándékát a horvátok felé, azonban a londoniak csupán 25 millió eurót kínáltak a tehetségért. Gyakorlatilag hetek óta nyílt titok volt, hogy az Atletico Madrid középpályása Rodri a Manchester Citybe igazol, és a klubcsere végül csütörtökön valósult meg. A 23 éves spanyol játékos kivásárlási záradékában szereplő 70 millió eurós összeg egyáltalán nem volt elijesztő, több sztárklub is bejelentkezett érte, így a német rekordbajnok Bayern München is, ám Rodri a Manchester Cityt választotta. Mindez persze abból a szempontból érthető, hogy a középpályás remekül illik a Pep Guardiola által képviselt futballfilozófiába, amint azt hivatalos manchesteri bemutatásakor a City sportigazgatója Aitor Begiristain is hangoztatta. Rodri keményen védekezik, igyekszik mindig megjátszhatóvá tenni magát, és ha megkapja a labdát, akkor azt jól és gyorsan is továbbítja, jellemezte a játékost a sportvezető. A hétszeres spanyol válogatott játékos stílusát legtöbbször Sergio Busquetshez szokták hasonlítani, márpedig az FC Barcelona középpályása épp Guardiola keze alatt vált világklasszissá, és aligha nem Rodri is valami hasonlóban bízik. A Villarreallal, illetve az Atletico Madriddal összesen 97 spanyol élvonalbeli bajnokin szerepelt középpályás 5 éves szerződést írt alá az angol bajnok csapatnál, és 70 milliós vételárával a Manchester City történetének második legdrágább futballistája lett. Ennél többet a klub csak Kevin De Bruyne-ért fizetett, aki 2015-ben 76 millió euró ellenében került a klubhoz. Persze könnyen lehet, hogy ez a rekord sem él már sokáig, hiszen a City másik nagy kiszemeltje a Leicester City középhátvédje, Harry Maguire még ennél is többbe kerülhet majd, ha a városi rivális Manchester United nem csak lizzel őt a bajnok csapat elől. Az első Juventusnál töltött szezonjában a portugál jobbhátvéd João Cancelo alapvetően nem nyújtott rossz teljesítményt, 34 tétmeccsen szerepelve 1 gólig és 5 asszisztig jutott, ráadásul gólpasszai közül 3-at is a bajnokok ligájában osztott ki. Ezzel együtt az idény vége felé egyre többet lehetett hallani arról, hogy a szakvezetés nem teljesen elégedett vele, mert a védekezésben nem elég fegyelmezett és a hozzáállásával is akadtak problémák. Pedig a Juventus egy évvel korábban nem kis erőfeszítéseket tett azért, hogy megszerezze Cancelót, akit a Valencia az Internacionálénak adott kölcsön, de a torinóiak rálicitáltak a milánóiakra, és 40 millió euróért megszerezték a jobb hátvédet, akitől a hírek szerint most viszont szívesen megválnának. Érdeklődőben pedig nincsen hiány, sőt pár hete szinte biztosnak tűnt, hogy a portugál a Manchester Cityben köt ki.
Június közepén a Gazzetta dello Sport arról számolt be, hogy az angol bajnok csapat már megállapodott Cancelóval, aki évi 5 millió eurót fog keresni Manchesterben, a City pedig megkezdte a tárgyalásokat a Juventusszal. Az angolok állítólag 50 millió eurót kínáltak a jobb hátvédért, ami 10 milliós nyereséget jelentett volna az olaszoknak, de ők legalább 60 millió eurót szeretnek volna kapni, és abba sem mentek bele, hogy a manchesteriek bevonják az üzletbe saját feleslegessé vált szélső hátvédjüket, Danilót. A transfer így egyelőre meghiúsult, ami lehetőséget adott más kluboknak arra, hogy lecsapjanak a portugál védőre. Az FC Barcelona Cancelo honfitársát Nelson Semedót váltaná le vele, míg a Bayern Münchennél azért került képbe, mert a bajorok mestere Niko Kovács a német jobb hátvédet, Joshua Kimmichet inkább védekező középpályásként szeretné játszatni. Egyéb iránt a torinói Tutto Sport című lap szerint továbbra is a Manchester City számít a játékos legkomolyabb kérőjének, de amíg az előbb említett Danilótól nem tudnak megválni az angolok, addig biztosan nem tudják véglegesíteni a lusitán labdarúgó szerződtetését. Paul Pogba bevallása szerint a legjobb szezonját zárta a Manchester Unitednél, ami a személyes statisztikáit illetően ugyan igaz, hiszen 47 tétmérkőzésen 16 gólig és 11 gólpasszig jutott, a klub ugyanakkor modernkori történetének egyik legrosszabb időszakán van túl. Nem csoda, hogy a szurkolótábor egy része rendkívül elégedetlen a világbajnok francia középpályással, és egyáltalán nem bánná, ha a klub megválna tőle. Erre van is esély, hiszen maga Pogba is kijelentette, elképzelhető, hogy itt az ideje a váltásnak. Gondot csak az jelent, hogy a Vörös Ördögök 2016-ban 105 millió euróért vették meg a franciát, és most ennél is többet szeretnének kapni a Transfermarkt által egyébként jelenleg 100 millió euróra értékelt játékosért. Érdeklődőbe persze nincsen hiány, Zinedine Zidane szívesen látná Pogbát a Real Madridban, és a királyi gárda állítólag olyan transfert ajánlott fel a manchesterieknek, amely során 80 millió euró mellett Gareth Bale-t vagy Iscót is odaadnák, ám a jelentések szerint ezt a Vörös Ördögök elutasították. Pogba volt klubja, a Juventus is valami hasonló üzletben gondolkodik. A Gazzetta dello Sport értesülései szerint a torinóiak szeretnék visszacsábítani a középpályást, és ennek érdekében 60-70 millió euró mellett Paulo Dybalát küldenék Manchesterbe. Mivel az argentin klasszis piaci értéke körülbelül 85 millió euró, így ez már elég korrekt ajánlatnak tűnik, de ha a Real hasonló kivitelezési ajánlatára nemet mondtak a manchesteriek, akkor várhatóan ezt is elutasítják majd. Úgy tudni, az angolok csak és kizárólag egy 170 millió euró körüli összegért lennének hajlandóak megválni a francia futballistától, amit a Juventus alig ha tudna egyben kifizetni. Ellenben a spanyol média szerint a Real Madrid, ha minden kötél szakad, akkor kész lenne akár 150 millió eurót is adni a világbajnok labdarúgóért, viszont ennél többet nem áll módjukban fizetni a játékosért. Pogba egyébként a példaképének számító Zinedine Zidane személye miatt a Real Madridhoz való igazolást preferálja, ám ahhoz, hogy létrejöjjön a klubváltás, ahhoz az is kell, hogy a középpályás nyomást gyakoroljon a United vezetőire, akik egyelőre elég kemény tárgyalópartnernek bizonyulnak. Ha tetszett a videó, akkor nyom rá egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. További focis tartalmakért pedig látogass a Tiki Taka TV Facebook, illetve Instagram oldalára is.